De hogy pontosan milyen esélyek vannak, és hogy lehetséges-e, erről kérdezzem Léderer Sándort, a K-Monitor ügyvezetőjét. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! No, szóval lehetséges? Ugye Magyarország, mint tudjuk, érdekesen működik sokszor, a politika különösen. Azt gondolom, hogy... Vagy például nem működik. Tessék? Vagy nem működik. De nyilvánvalóan ez is egy olyan történet, hogyha akarat van, akkor működhet a népszavazás. Ha nincs akarat, akkor meg fogják találni az indokokat, hogy miért nem működjön. Ugye tudjuk, hogy számos európai országban volt arról népszavazás, hogy az ország használjon-e atomenergiát. Azt gondolom, hogy önmagában ez a téma, önmagában az, hogy erről döntés szülessen, az teljesen jogos. Nyilvánvalóan mindig lehet olyan buktatókat találni, amire hivatkozva egy ilyen népszavazást, vagy tulajdonképpen bármilyen népszavazási kezdeményezést el lehet kaszálni. Ugye erre is volt példa, hát az rengeteg népszavazási kezdeményezés érkezett a Választási Bizottsághoz, és egy jó részük az abból nem lett semmi, tehát ez eleve egy elég nehéz történet. Ugye itt az egyik érv, ami fölmerült már most is, hogy ugye nemzetközi szerződés van érvényben, nemzetközi szerződést kötött Magyarország és Oroszország, és hát ugye a nemzetközi szerződésekről ezek ilyen, vagy azok által szabályozott kérdésben nem lehet népszavazást kírni. Ez nyilván ez is egy olyan érv, hogy ha nagyon akarja az ember, akkor ezt komolyan veheti, de hát még akár azt is mondhatja, hogy hát attól még, hogy egy atomerőművet megépítenek, az nem jelenti egyben azt, hogy ezt aztán be is kell üzemelni, ugye nagyon cinikus érvelés, de hát ugye erre is láttunk például Ausztriában, ahol megépítettek egy atomerőművet, aztán úgy döntöttek az osztrákok, hogy ezt inkább ne indítsák be, elképesztő pénzelszúrás. Szóval azt gondolom, hogy ez a történet is jól mutatja, hogy mennyire nincs Magyarországon valódi politikai vita, valódi konzultáció, együttműködés. Ennek az atomerőműnek a története vagy kérdésének egy szimplán szakmai kérdésnek kéne lennie. Ehelyett már most látszik, hogy ez egy politikai csatározásról szól, és hát nyilván ez azzal indult, hogy a kormány teljesen átláthatatlan módon valódi társadalmi párbeszéd, szakmai párbeszéd nélkül döntött egy egész konkrét atomerőmű konstrukció megvalósítása mellett, tehát még azt se lehet mondani, nem lehet szétválasztani azt se, és szerintem ez egy nagyon nagy probléma ebben a kérdésben, hogy az emberek önmagában atomenergiát szeretnének-e, atomerőművet szeretnének-e, és ezt a konkrét erőművet, ezt a konstrukciót szeretnék-e, vagy sem. Tehát megint egy olyan helyzetbe kerültünk hasonlóan az olimpiához, hogy már rég késő van, és most derül ki, hogy milyen feszültségek, milyen megválaszthatlan kérdések. Anyagokat, itt hihetetlen mennyiségű radioaktív hulladékot kell biztonságosan tárolni, tehát tényleg, és ez több száz évig tartó hát nyűg, és hogy egy ilyen horderejű dologról egyszerűen megkérdőjelezhető, hogy a adott ország állampolgárai szavazhassanak? Nem, azt gondolom, hogy nem kérdőjelezhető meg. Ez a konkrét beruházás esetében merülhet föl jogi kérdés, ugye amiket már be is dobtak egyesek, de azt gondolom, hogy önmagában elvi szinten erről beszélni, és akár erről döntést hozni, nek lehetségesnek kell lenni, ez teljesen természetes. Én csak arra utaltam, hogy az a borzasztóan elkeserítő, hogy már most látszik, hogy erről nem egy szimplán szakmai vita fog folyni, és egy kiegyensúlyozott józan döntés mondjuk a népszavazásnál, hanem az egész már most egy politikai mederbe terelődött, ahol akár ezt a szakmai kérdést is majd az alapján
kell eldönteni, vagy nem lehet eldönteni, hogy valaki ezt a kormányt szereti, vagy más kormányt szeretne. Tehát ez iszonyatosan jó lenyomata már megint annak, hogy milyen állapotban van a magyar közélet. Igen, igen, igen. Ugye az az érdekes többek között még, hogy én például gyakorlatilag semmit nem tudok erről a Paks 2-ről. Sem pénz, sem, tehát gyakorlatilag csak annyit, hogy eldöntötték, hogy az oroszok által támogatva, meg kölcsönből lesz Paks 2, mert hogy ezt feltétlenül szükséges az ország biztonságos energia ellátásához, slussz. Tehát amikor föltennék nekem a kérdést, és nem vagyok megáltalkodott atom energia ellenes, akkor sem tudnék ebben a kérdésben egyébként felelősen dönteni, mert hogy gyakorlatilag semmi információ nincs. Ezzel szemben Brüsszeltől megjött a zöld jelzés, hogy mehet a dolog, ők többet tudhatnak. Azt gondolom, hogy Brüsszel számára néhány alap információ, alap kérdés volt fontos. Ugye alapvetően az, hogy atomerőmű épüljön, hát abban nem kell, hogy Brüsszel beleszóljon, ez minden országnak a szuverenitása. Épülnek most is atomerőművek az Európai Unióba, tehát a Brüsszelnél maga az atomkérdés nem releváns, ők ugye azt nézték meg, hogy különböző olyan folyamatok, hogy milyen állami támogatással jár ez a beruházás, közbeszerzések, a közpénzköltés szempontjából és az európai energiapiacra való hatás szempontjából mit jelent ez az erőműépítés, és onnan nézve ők úgy ítélték meg, hogy ez bevállalható. Ennek biztos volt szakmai oldala is, és biztos az is benne volt, hogy azért az egész Európai Unió is úgy működik, mint egy hatalmas adok-kapok piac, tehát nyilván a magyar kormány is alkudozott, és valamit, amit nem tudjuk, hogy mi, biztos engedett azért cserébe, hogy ezt a jóváhagyást kapja, tehát ez is egy viszonylag átláthatatlanul zajló folyamat volt. Akkor azt kérdezem, hogy a személyes véleménye szerint lesz Paksról népszavazás, vagy nem lesz? Nem tudom, hogy lesz-e, vagy nem lesz. Azt gondolom, hogy a kormány meg fog tenni mindent, hogy ne legyen. Az ellenzéknek ez egy jó lehetőség, egy jó politikai kampány téma, hogy kiharcolja, hogy legyen. Tehát ugye ilyen szinterek mindig kellenek. Nagyon sok tényezőn fog múlni, hogy lesz-e, vagy nem lesz-e. Ha nem lesz, akkor is nyilván ezer módja van annak, hogy egy ilyen beruházást megakadályozzanak, ahogy annak idején a Bős-Nagymarosi erőművet is megakadályozták állampolgárok, ahol szintén egyébként elmaradt egy érdemi vita, és ahol utólag nagyon sokan azt mondják, hogy lett volna értelme megépíteni. Ez is egy iszonyat, annak idején iszonyatosan rosszul menedzselt kérdés volt, ahogy most is látszik, hogy abszolút nem úgy zajlik ennek a paksi beruházásnak a előkészítése, megvalósítása, ahogy kellene. Nem tudom, hogy lesz-e, azt látom, hogy borzasztóan nem úgy zajlik már most ez a folyamat, ahogy kéne, hogy működjön egy normális országban. De azt akkor egyetemen kijelenthetjük, hogy nem lehetetlen. Abszolút, tehát abszolút. Ezt határozottan gondolom, hogyha akarat, politikai akarat van, akkor a jogszabályi feltételei ennek megvannak. Nem a jogszabályi feltételeken múlik, hanem a politikai akarat. Világos. Köszönöm szépen Léderer Sándornak, a K-Monitor ügyvezetőjének. A témánk ugye a Paks 2 népszavazás esélyei voltak. Viszont hallásra. Viszont hallásra.